Van valami, ami 10 éve megdobogtatja minden örök fiatal szívét. Egy név, ami összetart már 4 millió embert. Egy gigantikus show, ami már több mint 100 hazai és külföldi szupersztárt varázsolt a színpadra. Egy olyan korszakból, amire bármikor jó visszaemlékezni, de évente csak egyszer tesszük meg igazán. Hogy mikor? November 30. Total Dance Arena! A 10. jubileum! Egy éjszaka alatt 2 évtizedbe repítünk vissza a 90-es és 2000-es évek nagyágyúival. Cascada, Tool Unlimited, Brooklyn Bounce, Culture Beat, Fragma, Fun Factory, Cosmix és a többi hazai legenda. 10 év energiája, 2 évtized emléke, 14 000 emberrel és a valaha volt legtöbb fellépővel. Egyetlen éjszaka. 2024. november 30. Total Dance Arena! Infók és jegyek tdf.hu